Sok szeretettel köszöntök mindenkit, az én nevem Tamás Zsolt. Nézzünk egy átlagos tévévásárlást. Ott a gyönyörű tűéles, okos tévéd, amit hazavittél és végre már be is kapcsoltál, és az első 5 percben legszívesebben átütötted volna a képernyőt a lassú reklámokkal teli menürendszer miatt, igaz? Na nyugi, nem vagy egyedül, hiszen a gyártók elképesztő kijelzőket pakolnak ugyan elénk, de szoftveres téren a helyzet katasztrofális, vagy éppen zseniális, attól függően, hogy mit választasz. Ebben a videóban az összes létező okos tévé rendszert górcső alá veszem, a villámgyors WebOS-től a reklámcsapdának is nevezhető Tizen-en át a gyanús adatgyűjtő SmartCast-ig. De még mielőtt belevágnánk, egy gyors kérdés hozzátok lent a komment mezőben, nálatok milyen rendszer fut otthon a tévén, és hányszor bántátok már meg azt, hogy azt a készüléket vettétek meg? Írjátok meg, nyomjatok egy lájkot és hype gombot, és lássuk, hogy mit tudnak ezek a szoftverek valójában. Kezdjük az LG féle WebOS-szel, aminek olyan eredet története van, amire talán senki sem számított. Mielőtt a WebOS egyáltalán megérintett volna egy tévét, okostelefonos operációs rendszerként kezdte. A Palm fejlesztette ki a Palm Pre-re, és az lett volna a feladata, hogy letaszítsa az iPhone-t a trónról. Mindenki tudja, hogy ezt nem tette meg. Csendben elenyészett, miközben mindenki azzal volt elfoglalva, hogy alkalmazásokat töltsön le az iPhone-jára, vagy valamilyen androidos mobiljára. Aztán 2013-ban jött az LG és felvásárolta. Kinyomláltak belőle mindent, ami a telefonokhoz kapcsolódott, és teljesen újjáépítették a tévékre. Ez elsőre talán kétségbeesésnek tűnik, de egészen addig, ameddig el nem kezdi valaki használni. Kiderült ugyanis, hogy ha egy rendszert eleve lassú hardware-re és türelmetlen felhasználókra terveznek, az a létező legjobb ajánlólevél egy okos tévé rendszerhez. A WebOS gyors és letisztult. A képernyő alján meglévő híres, vízszintes alkalmazásáv annyira intuitív, hogy a fél iparág vagy lemásolta, vagy bárcsak lemásolta volna. Minden pontosan ott van, ahol várnád. Megnyomsz egy gombot, és történik valami. Forradalmi koncepció, nem? Tökéletes lenne? Azért messze nem. Az LG frissítési támogatásában körülbelül annyi a lelkesedés, mint egy olyan emberben, akit már kifizettek. Ha például egy 2019-es modellt vettél, még mindig pontosan ugyanazt a szoftveres élményt kapod, mint akkor, amikor még mindenki a bosszúállók végjátékról beszélt. Mondjuk ebben azért már nagy a fejlesztés, az OLED tévéknél már azért sok évet ígérnek, de a régi tévéknél ez még így volt. Ráadásul az újabb WebOS verziók elkezdték csendben telepakolni a kezdőképernyőt szponzorált tartalmakkal. Kis hirdetések ezek, ajánlásoknak átszázva. Például, hogy gondolkodtál már azon, hogy megnézz valami olyasmit, ami te egyáltalán nem kértél. De nézzük a realitást. A WebOS egy olyan okos tévérendszer, ami nem tesz dühössé. Ez pedig önmagában a lista élére helyezi. Az LG OLED és QNED tévékben a pénztárcabarát A szériától egészen a zászlóshajó G és Z szériáig ezt az élményt kapod. Mondjuk a legolcsóbbaknál azért akadozhat néha a rendszer, de ott sem drasztikus. A legtöbb embernek ez őszintén szólva teljesen megfelel, ami ebben a kategóriában már óriási dicséretnek számít. A Panasonic féle My Home Screen az egész lista titkos esélyese, és mérföldekkel több elismerést érdemelne, mint amennyit kap. A Firefox OS-re épül, ami igen, bár már halott, hiszen a Mozilla évekkel ezelőtt kinyírta, a Panasonic viszont ránézett és azt mondta, mi azért megtartjuk. Ez vagy makacság, vagy látnoki zsenialitás, attól függően, hogy hogyan sül el. Én jelentem, jól sült el. Valójában sokkal jobban, mint jól. A kezelőfelület letisztult, és valójában te se szabható anélkül, hogy túl bonyolított lenne. Nincsenek automatikusan elinduló promók, amik az arcodba üvöltenének a tévé bekapcsolásának pillanatában, nincsenek szponzorált bannerek, amik tartalomnak tettetik magukat, és nincs algoritmus, ami kétségbe esetten próbálna rávenni, hogy nézd meg valami olyasmit, amiről még soha életedben nem hallottál. Egyszerűen csak megnyílik, hagyja, hogy a tévét nézd, és pontosan úgy, ahogy a tévének működnie kellene. Manapság már ez önmagában szinte radikálisnak hat. A bökkenő az alkalmazásboltnál van, hiszen nagyon szegényes. A Netflix megvan, a YouTube megvan, de utána már olyan opciók között görgethetsz, amik hát maximum elmegy kategória, és még ez az egyáltalán mi kérdés jön ki belőled. Szóval a skálán ezek mozognak. Ha a teljes streaming életet kimerül a 3 legnagyobb applikációban, akkor a My Home Screen zseniális választás, de a szüksége van többek között a Crunchyroll-ra, vagy éppen a Plex-re, bármilyen kicsi réteg appra, akkor valószínűleg hamarabb fogsz egy streaming sticket dugni a tévébe, mint esetleg tervezted. Ázsiában és Európában a Panasonic OLED és Premium LCD tévék vonalán fut, aki ismeri, azt tudja, a legtöbben viszont nem ismerik, ez az ő veszteségük. Fontos tudni viszont, hogy a Panasonic 2024-től kezdve fokozatosan elkezdte elengedni a My Home Screen rendszert, főleg a prémium modelljénél, és az újabb tévét már Fire TV vagy éppen Google TV alapokkal dobja piacra.
És ha már Google TV, maga a Google TV a stréber az okos TV rendszerek között. Papíron mindene megvan, a Google Play járóház révén több alkalmazáshoz férhetsz hozzá, mint amennyit valaha is használni fogsz. A Google Asszisztenssel történő hangvezérlés remekül működik, persze magyarul azért nem mindig, az ökoszisztéma integráció a beépített YouTube és Google fotók, valamint Chromecast támogatása pedig kvázi zökkenőmentes. Már amikor működik, mert amikor működik kifejezés ebben az esetben bizony komoly súlyt hordoz magában, hiszen itt van maga a Google TV alapvető problémája, egy tucat különböző gyártó hardware-én fut elképesztően eltérő árpontokon. Egy Sony Bravia-n, egy Nvidia Shield-en gyors és csiszolt és prémium élményt nyújt, de egy középkategóriás TCL-en, vagy éppen Xiaomi-n, vagy éppen Hisense-en képes úgy akadozni, hogy átértékeled az életben hozott döntéseidet. Ugyanaz a rendszer, mégis két teljesen különböző valóság. Ez az okos TV szoftverek kaparós sorsjegye igazából. Aztán ott a kezdőképernyő. A Google TV őszintén segíteni akar, figyeli, hogy mit nézel, megtanulja az ízléseidet, megpróbálja egyszerre összeszedni a streaming szolgáltatásokból a releváns tartalmakat. Nemes elképzelés, de a gyakorlatban úgy néz ki, mintha 6 különböző neked ajánlott sort pakolnának egymás tetejére, mindegyik egy kicsit más, de egyik sem az igazi, úgy segít, mint az ismerősöd, aki egyszerűen nem bírja abba hagyni a kéretlen tanácsadást. És a Google az elmúlt években kétszer nevezte át a platformot. Az Android TV-ből Google TV lett, a funkciókat ide-oda mozgatták, a kezelőfelület megváltozott, mire a szüleid végre megjegyezték például, hogy hol a Netflix, jött egy frissítés és átrakta onnan. Klasszikus Google egyébként. Megtalálható egyébként a Sony Bravia 1-es tévéken, a Hisense, Xiaomi és TCL modelleken, valamint az Nvidia Shield-en, ami továbbra is a létező legjobb Android TV élményt nyújtja. Igaz, többe kerül, mint néhány tényleges televízió. A Samsung a világ top tévépaneljeit gyártja, mondjuk ez valljuk be, hogy van néhány szava azért az LG-nek is. A Neo QLED kijelzők árérték arányban szuperek, a mikroledek technológiájuk szempontjából egyenesen a jövőből jöttek, a The Frame pedig úgy néz ki a falon, mint egy igazi festmény. Aztán bekapcsolod, és a Tizen fogad. A Tizen az a szoftver, ami akkor születik, amikor a cég úgy dönt, hogy a rendszernek elsősorban a vállalatot kell kiszolgálnia, nem pedig az embert, aki a távirányítót fogja. Gyors, tényleg nagyon gyors, sokan szeretik, a menük azonnal megnyílnak, de ez a sebesség leginkább azért van, hogy gyorsabban átlendítsen a káoszon, mert a sima átmenetek alatt a kezdőképernyő gyakorlatilag önmagával harcol. Automatikusan elinduló promók, a Samsung TV Plus ajánlásával egy olyan ingyenes streaming szolgáltatáshoz kapcsolódsz, amihez soha nem iratkoztál fel, és ami tényleges alkalmazások közé beágyazott, szponzorált tartalmakat rak. Bannerek, csempék, javaslatok, minden mozog, minden követi a figyelmedet. Megpróbálnál bemenetet váltani? Hajrá, tegyél egy próbát, más rendszereken ez egyetlen gombnyomás, a Tizenen egy valóságos utazás a Smart Hub-on keresztül, ami mindenáron a Samsung TV Plus-ról akar dumálni neked, mielőtt végre elengedne a HDMI porthoz. Olyan, mintha útbaigazítást kérnél, de előtte végig kellene hallgatnod az ügynök értékesítési dumáját. Mondjuk ebben egyébként az LG is inkább vissza, mint előre lépett. Például a C5-ös távirányítónál ugyanúgy a hubba kell menni először, hogy bemenetet váltsál, nem is értem. És ott vannak még a frissítések. Néhány Samsung tulajdonos arra ébredt, hogy olyan funkciók, amiket naponta használnak, egy éjszakai frissítés után csendben köddé váltak. Semmi üzenet, semmi magyarázat, csak úgy eltűntek. A Tizen egyik irányba innovál, a másikba pedig elvesz, és a végeredmény valahogy mindig ilyen Samsung szolgáltatás, kevesebb dolog, de amit valójában nem akartál, vagy akartál. Bixby, a Samsung hangasszisztense, és olyankor megjelenik, amikor esetleg nem hívtad, és ő az a hivatlan vendég, aki beállít, leül és elkezd olyan Samsung termékekről beszélni, amiket senki sem kérdezett. Bixby egyszerűen nem tudja, mikor kellene hallgatnia. Ez fut minden Samsung okos tévén, nagyszerű képernyők, erőszakos szoftver, ez a deal, ezt kell cserébe elfogadni. A Vida a Hisense-nek pedig a saját okos TV platformja, és az tény, hogy valószínűleg még soha nem hallottál róla, tökéletesen leírja az ezzel járó élményt. Gyorsan bútol, futtatja a nagy appokat, a Netflix megvan, a YouTube itt is megvan, a Prime Video szintén, szóval az alapok azért le vannak fedve, és a felület sem néz ki rossznak. De hogyha bekapcsolnád úgy, hogy még soha életedben nem láttál más okos TV rendszert, azt gondolnád, hogy teljesen oké. Aztán megpróbálod megkeresni a Spotify-t, a Plexet, vagy bármit, ami egy kicsit is kívül esik a fősodron, és az alkalmazásból nagyjából egy várántás energiájával néz vissza rád. Az elérhetőség ráadásul régiónként szinte teljesen random módon változik. Valami működik Európában, de nem működik Dél-Kelet-Ázsiában. Valami megjelenik az egyik firmware verzióban, majd eltűnik a következőben. A Vida app támogatottsága olyan, mint egy olyan platformé, ami még mindig próbálja kitalálni, hogy mi is akar lenni.
Korábban, amikor én teszteltem Hisense tévét, még HBO sem volt, de legalább ez már van. Hurrá! A Hisense egyébként kifejezetten jó költségvetésű és középkategóriás tévéket gyárt. Erős panelek, versenyképes specifikációk, valódi árérték arány. A videót látva viszont olyan érzésed van, mintha a szoftveres csapat egy teljesen külön emeleten dolgozott volna, és a tévé kiváló minőségéről szóló memoár valahogy sosem jutott volna el hozzájuk. Nem bántó, nem elrontott, egyszerűen csak ott van, csendben hozza a kötelező minimumot. Hogyha azért veszed Hisense, mert a panel nagyszerű az árához képest, az egy teljesen észszerű döntés, csak számolj bele a költségvetésbe, hogy hamarosan egy Google TV Sticket vagy valamilyen más okosítót is venni fogsz, mert hidd el, akarni fogod. A Roku OS-nek az ég egyet a világon soha semmilyen identitásválsága nem volt a létezése során, a kezelőfelületen nagyjából pont ugyanúgy nézett ki 2015-ben, mint ma. Az a színes alkalmazáscsempékből álló rács, az a letisztult oldalsáv és az a távirányító zavarba ejtően kevés gombjával. Semmi sem változott, mert semminek nem kellett változnia. A Roku megértett valamit, amit az iparág többi szereplője nem. A legtöbb ember nem élményt akar a tévéjétől, csak meg akarják nyitni a Netflixet, keresni valami néznivalót, és elindítani anélkül, hogy végig kellene csinálniuk egy bemutató videót. A Roku pontosan ezt teszi, méghozzá minden egyes alkalommal, olyan olcsó hardvereken is, amiket ingyen hozzád vágnának olyan tévék mellé, amik esetleg kevesebbe kerülnek, mint a havi streaming előfizetéseit összesen. Gyors, ritkán omlik össze, és működik hajnal 2-kor is, amikor az agyad már lekapcsolt, és csak azt akarod, hogy valami menjen a háttérben. Ha el kellene magyaráznod az okos TV navigációt valakinek, aki még soha nem használt okostelefont, és mindannyian voltunk már ilyen helyzetben, egy Rokut adnál a kezébe, hidd el nekem. A baj viszont az, hogy a Roku közben csendben reklám platformá alakult át. Azok a csempék a kezdőképernyőn, fizetett hirdetések. A kezdőképernyő, ami akkor jelenik meg, ha nem nyúlsz a tévéhez, reklámokkal van tele. Az ingyenes Roku cserről, ami folyamatosan ajánlatja magát, egy tiszta bevételi forrás. Az üzleti modelljük már kevésbé szól arról, hogy eladjanak neked egy eszközt, sokkal inkább arról, hogy eladják a figyelmedet a hirdetőknek. Eléggé kifinomult ez ahhoz, hogy a legtöbb felhasználónak igazából fel se tűnjön, de azért eléggé észrevehető ahhoz, hogy tudj róla. Mégis talán az utána következő dolgokhoz képest a Roku gyakorlatilag egy békés japán kert. Észak-Amerikában a TCL, a Hisense és a Sharp tévéket hajtja, szerény, megbízható, az okos tévé szoftverek Honda Civicje. Az Amazon pontosan úgy készített tévés operációs rendszert, ahogy mindent gyárt. Feltette a kérdést, hogy hogyan tudnák azt elérni, hogy ez még több Amazon terméket adjon el, és ebből kiindulva visszafelé építette fel az egészet. A Fire TV gyakorlatilag Androidra épül, de az Amazon fogta az Androidot, kidobta belőle a Google szolgáltatásokat, lecserélte őket a sajátjára, és felhasználta a felületet és minden egyes négyzetméterét. A Prime Video, az Amazon Music, az Alexa, az Amazon webáruház felé irányított mindent. A kezdőképernyő nem is kezdőképernyő, hanem egy áruházi katalógus. Minden sor egy ajánlás, minden ajánlás egy vásárlási lehetőség. Egy ponton túl már nem is a tévét nézel, hanem azon gondolkozol, hogy nem kellene esetleg újra rendelned a papírtörlőt. Az Alexa hangvezérlés egyébként legitim módon valóban jó és az egyik legjobb hangalapú megoldás bármelyik tévés platformon. Mondasz valamit, megtalálja, nincs vita, ez igazán egyszerű. A probléma csak az, hogy az Alexa most már rengeteg mindent tud rólad, az Amazon pedig nem éppen a minimalista adatgyűjtésről híres. A teljesítmény az Amazon saját hardware-ein teljesen rendben van, a Fire TV Cube például kifejezetten jó, de harmadik féltől származó tévéken, mint a Toshiba vagy éppen az Insignia modelleken, a skála az elfogadhatótól a most pufferel a tévé, vagy csak éppen gondolkodik szintig terjed. A kezelőfelület elrendezése egyébként folyamatosan változik, valami, ami a múlt hónapban még a főmenüben volt, most 3 szinten mélyebben vált elérhetővé. A következetesség itt nem a prioritás, a cél az, hogy folyamatosan görgessen az ember, a szülői felület ugyan létezik, de valahol egyszerre idegesítő beállítani és könnyű véletlenül megkerülni, igazi Fire TV energia. Megtalálható egyébként az Amazon Fire Stickeken, a Fire Cube-okon, valamint a Toshiba és az Insignia tévéken, amiket leginkább azért vesznek meg az emberek, mert akciósak voltak, és teljesen el vannak vele, amíg egyszer csak be nem lassul. A Vizio-féle SmartCast úgy kezdte az életét, mint egy olyan platform, amin egyáltalán nem voltak alkalmazások. Csak a megosztás létezett, átküldted a tartalmat a telefonodról a tévére, és ennyi. Ez volt az egész termék. Később végül hozzáadtak alkalmazásokat, de ezek az appok úgy működtek, mintha olyan emberek fejlesztették volna őket, akik már hallottak az alkalmazások létezéséről, de személyesen még soha egyet sem használtak. A kezdőképernyő nagyjából 50%-ban tiszta reklám. A távirányítóval való kapcsolatot pedig a bizonytalanságra épül, néha azonnal reagál, néha olyan energiával mered rád,
mint egy eszköz, ami éppen a saját létezésének értelmét kérdőjelezi meg, de itt jön az egész, ami miatt a Smartcast a csalódást keltő kategóriából átlép a kifejezetten aggasztóba. A víziót beperelték, egy tényleges szövetségi perről beszéltek, mert megfelelő tájékoztatás nélkül gyűjtött adatokat arról, hogy a felhasználók mit néznek, és nem csak összesített nézettségi szokásokat, hanem IP címekhez kötött részletes adatokat, amiket aztán eladtak hirdetőknek. Ráadásul a tévé még akkor is figyelt téged, amikor a Smartcastot aktívan nem is használtad. A vízió pedig peren kívül megegyezett, a Smartcast pedig továbbra is létezik, ebből mindenki vonja le a saját következtetését. A bemenetek közötti váltás olyan, mint egy logikai játék, amit senki nem tervezett meg rendesen. A beállítások megnyitása felér egy elköteleződéssel, az alapvető applikációk, vagy éppen navigáció dolog, ami minden más operációs rendszernél már évekkel ezelőtt megoldódott, itt annyira befejezetlennek tűnik, ami arra utal, hogy a cégen belül még mindig senkit nem köteleztek arra, hogy a piacra dobás előtt ténylegesen használja is azt a szoftvert, amit egyébként piacra dobnak. Ha a Vizio TV van a létező legnagyobb és legészveszejtőbb a fejlesztés, amit a tévézési élménnyel tehetsz, mindössze $30 kerül és a HDMI portba kell dugni. Bármelyik okos TV stick jobb nála, még egy 2019-es Roku stick is. Ez igazából nem verseny, ez már egy eldőlt eredmény. Az Egyesült Államokban egyébként minden Vizio TV megtalálható a D, M és P szériákban. Nagyszerű panelek alacsony áron, és ami a szoftvert illeti, hát igazából ez egy inkább szabotás kísérlet az, aminek tekinthető. Szóval ez a teljes felhozatal, ahogy láthatjátok, a tökéletes okos TV rendszer ma már szinte nem is létezik, vagy legalábbis fehér holló. Vagy az alkalmazások hiányoznak, vagy a sebesség, vagy egyszerűen a tévézés helyett hirdetéseket kapsz az arcodba. A jó hír az, hogy az olcsó streaming stickkel ma már a legrosszabb szoftvert is megmenteted, csak akkor minek az okos tévé, ugye? Én egyébként LG WebOS-t használok, teljesen elégedett vagyok itthon, de egyébként van a családban bőven Google TV operációs rendszer is, ki szereti, ki pedig nem. Ha viszont valakinek tetszett a videó, és segített kiigazodni ebben a digitális dzsungelben, akkor az nyomjon egy lájkot, és iratkozzon fel a csatornára, plusz a hype gombot is érintse meg kérlek, és hogy találkozunk a következő tech boncolásban is. Na és akkor szép napot kívánok mindenkinek, kövessetek a különböző közösségi oldalakon is, sziasztok!